Üdvözlünk mindenkit a La Casa Grotta csatornán! A nem mellékes mellékhelyiségünk történetét folytatjuk ebben az epizódban. Amit még áprilisban, húsvét után kezdtünk el. Először is ugye oda rendeltük helyben a WC-t és a WC tartályunkat, ami megérkezett. És kicsomagoltuk. Ezek után felszereltük a falra. És a csatornacsöveket összeszerelve rákötöttük a közcsatornára. Mehet? Számolod? 1. 2. Na hát ez vesz egy gyorsan köt ez a cement. Gyakorlatilag tényleg 2-3 perc fazék ideje van. Úgyhogy nagyon-nagyon gyorsan kellett bedolgozni. Ezért nem is tudtuk fölvenni. De minden esetben most benn van a 2 menetes szárral a vége, majd ugye abba ülnek bele a talpak. Aztán reméljük, hogy jó pozícióba sikerült berakni, mert ilyen tempóval rohangálva ez így, hát szép kérdés, hogy mennyire sikerült. Na, újabb helyzetjelentés. Hát most már egy kicsit töltöm itt ezt a üreget is, de ez az anyag eszméletlen gyors, gyakorlatilag mire összekeverem, már alig lehet eldolgozni. Tényleg 1-2 perc alatt kemény, amit ott a legelején bekötöttem, és látjátok, már világos szürke. Az gyakorlatilag egy fél órája sincs bedolgozva, de már kőkemény. Tehát ezt a anyagra tényleg el lehet mondani, hogy rapid. Mondhatni molto rapido. Még ha rosszul is ragoztam esetleg, ami nagyon esélyes, mert azért annyira még nem vagyok én olaszban perfetto. Na szóval alakul morsít, meg időközben Benedetta elcsábította, mert hogy mennek vizet ügyintézni. És még egyéb fejleményünk is volt, mert itt járt az előbb Rocco és megnézte, hogy akkor hova rakja a villanyórát. És holnap, ha minden igaz, akkor érkezik. És akkor lehet, hogy már lesz itten némi delay. Na, egyelőre ez van, még ott látjátok, még hiányzik a betonból egy kis sarok. Meg még itt a szintekkel kell szórakozni, mert eszméletlenül nagy a lejtés itt befelé a buti felé, és ezért nem ajzat kiegyenlítővel akarok kiönteni 3 centit. Úgyhogy most ami anyag van, azt bekeverem, és akkor megpróbálom itt így picit síkba hozni a terepet. Na. Ráfértek. De meg majd kell az a lépcsőm. Igen, csak hát ezt itt még be kell állítani. És akkor nézzük, hogy mit lesz. Már bajba vagyunk, mert magasan van. Engedni kell, egy kicsit engedni kell. Vízszintesüljen. Persze, azt be kell állítani. Jó van, hát ezzel nem tudok mit csinálni.
nagyszerű. Na hát szóval most ugye az a nagy harci helyzetünk van, hogy vízünk még nincs, tehát nem fogunk köblíteni. Ezért per pillanat a víz bekötéssel nem foglalkozunk a WC-hez. Ugye eléfalazni még nem tudunk, mert nincs megfelelő ragasztónk, meg egyebünk, csempénk még adódna, és idő se nagyon lesz rá, viszont átmenetileg legalább tudnánk használni a WC-t, ha fölraknánk a helyére, úgyhogy szimuláljuk a majdani burkolatot, meg csempét, meg ragasztót azzal a 2 darab deszkával, hogy olyan távolságba kerüljön föl a WC, és az ugye föl is fog feküdni azon a deszkán körbe, tehát ezért nem lesz neki terhelési szempontból rosszabb helyzete. És akkor így átmenetileg fölrakjuk a WC-nket, hogy mondjuk úgy tudjuk használni. Ehhez viszont ugye a szennyvíz csatornát, ami már adódott, azt le kéne vágni. Na hát ennek ugye a standard technikája, hogy bedugja az ember ugye ezt a fekete csövet a fogadó oldalra, ott átjelöli a falsíkot, ami jelen esetben ugye a 2 deszkának a eleje lesz, aztán rádugja a másik felét a WC-re, ott is átjelöli a felfekvő síkot, és akkor a 2 közötti távolság adja ezt, amit le kell vágni ebből a csőből. Tehát most ezt fogjuk megcsinálni. Megy. Itt lesz ez a sík, itt megkarcoljuk kicsit, hogy lássuk a vonalat. Az volt, igen, ez itt. Csak ugye nagyon közel van hozzá, tehát meg fekete, hogy minél jobban lehessen rá jelölni. Úgyhogy ezért gondoltam, hogy megkarcolom egy kicsit, az úgyis le fog vágódni róla. Ezt kivehetjük. Ez ugye az egyik jelölés. Nem tudom mennyire látszik, nem látszik. Itt ez a vonal. Igen, látszik. Na, akkor most rá kell dugjuk a másikra. Ezt itt így rászuszakoljuk a WC kenekéjére. És akkor itt is. Be kell jelölni. Hát, látod, te ezt rádugom itt Ferdénál. Tehát most akkor melyik méret a méret? Jobban nem megy rá, úgyhogy akkor ezt így kiegyenesítem kicsit. És ezt a síkot, ami itt van, ezt itt szintén bejelöljük. Most ehhez kéne 3 millit hozzáadni, hát ez... Okay. Itt van a másik. Tehát a 2 közötti távolságot kell innen levágni. Na. Tehát egyik vonaltól másik vonalig. Ezt kérem szépen, ez pont ilyen 68 fél környéke. Akkor legalább 70-71-et vágunk. Csak az itten lesz. Berögzítjük. És akkor ezt kell itt így levágni. Ja. Na hát. Munkaasztalunk meg egyebünk, tehát itt most ilyen kicsit kézi. Hát igen. Majd kellenek ilyen munkaasztalszerűségek is. Mert így most lépcsőn ülve is lehet persze sok mindent csinálni, de nem az igazi. Alaptáborveréshez elég. Amíg valahol Hát sorjás egy picit. még nem a sorját szedem még le, valahol esetleg puklis lett, hát nagyjából merőleges azért ez. Van benne egy kis Balaton, de Balaton? hát villámosság. Ez kell Noitó.
Kukodj! Na. Na és akkor jön erre rá az egész WC, ugye ide rá kell tennünk őket. És ez az új csoda technikánál ennél után aztán lehet bütykörészni ott jobbra-balra valamit. Csak hát ugye ez úgy lenne jó, hogy ez itt már tömören meg lenne ez a fal. Ezért raktuk ide alá, majd erre fölfekszik a WC-nek a oldala. Hát ott sajnos lesz egy kis résünk. De hát végeredményben most ideiglenes használatra addig, amíg ezt meg nem csináljuk, meg vízbekötés is meg nem érkezik. Addig most ezt a csövet, ami ott fönn van egyébként, ezt le se vágjuk, mert fölöslegesen minek fűrészegessük el, hogy aztán esetleg mégse pont az lesz a méret, amit terveztünk. Szóval ez valami francia WC csésze, ezért egy kicsit franciás szuper megoldások vannak, ugye a szokásos átmenő csavar, anya, dugó helyett mindenféle csodat cuccot. Ott láthattátok a WC tartályon is, hogy már a kijövő menetes szárra már rá van tekerve egy ilyen kis csonk, ami igazából már csak egy egyszerű, meghornyolt tetejű ilyen szerkentyű. Tehát ott rá van csavarva. Igen. Na és akkor franszos kollégák azt találták ki, hogy van egy ilyen csodálatos műanyag darab, amihez adnak egy ilyen szép nagy hernyócsavart. Ugye imbuszkulcsos fejű, belső kulcsnyílású hernyót. Vele megy, csak hogy belekapassuk, nem lógjon bele, ugye ez fog rácsúszni majd arra a cuccra. Na de hogy ezt ugye könnyen rácsúsztasd, ahhoz még van egy ilyen műanyag hüvely, ami ugye a WC levő kiöntött lukba passzol bele, ezt ugye rá kell itt tekerni, van benne menet. Erre rá így, ezt így rácsavirgálja az ember. A WC-t ahogy van, azt így föltolod a két csapra, benyúlkálsz a belsejébe, rátolod ezt a szerkezetet, akkor azokra a kis fémhüvelyek azok belecsúsznak ide, és ezt itt imbusz kulccsal meg lehet húzni a WC fedél szerelőnyílásán keresztül. Na. Hát picit bonyolultabb technológia, mint a hagyomány, de gyakorlatilag ez van. De jó lesz szerintem. Tadám! Hát némi szivacs árán fönn van a tartálya helyén. A tartály, mi ez WC csésze. Nagyobb baj az, hogy ugye ezt az új csoda szerelvényt, ezt hát kicsit rossz használati útmutatóval látták el, úgyhogy nem teljesen úgy kellett fölrakni, meg úgy volt könnyű fölrakni, ahogy. Úgyhogy minden esetre némi kínlódására megoldottuk a szituációt, csak
ezt már fölvenni nem nagyon volt lehetőség, úgyhogy most hát a WC itt van, a deszka az még nem került rá, de majd szerintem azt most már csak rávarázsoljuk egy pár pillanat alatt. Egyelőre ugye ez a két kis távtartó, ami itt látjátok, hogy nem mocorog, mert ugye rajta a súlya az egésznek, az tartja a helyén a vagy hogy mondjam, szimulálja a előtétfalazás plusz csempézés helyét. Úgyhogy elméletek használható, a vizet nem kötöttük bele per pillanat, tekintve, hogy még ugye úgy sincs vízünk, de szóval itt tartunk végre. Na, tehát itt már benn van egy ilyen kis nyakatekert, francia stílusú tárgy, ezt ugye ide csak benyomjuk. Onnan csak benyomjuk, az előbb még bement, hogy azt itt csak bele kell tenni. Nagyszerű. Aztán kell nekünk egy ilyen korong. Azt így ide bele kell tenni. Meg van még egy ugyanilyen. Hát és akkor ezzel így lehet állítani a távolságát is a deszkának, meg a első körben mondjuk próbáljuk így, jó? Nem tudom, hogy milyen távolba kell tenni. Ugye ezen múlik, hogy középen van, vagy nem középen a deszka, meg ugye, hogy mennyire lóg előre, vagy mennyire hátra. Ezeken a kis pöckökön alapba ide berakjuk, hozom a deszkát. Na, ott a deszkán van két lik, arra kell így rá nyomni. Az már rögtön látszik, hogy ezeket akkor kicsit hátrébb kell húzni, hogy ugye megfelelő távolságba kerüljenek. Így. Akkor ha ezt így megnézzük, hogy így hol van, hát ez ugye így nagyon hátul lóg, akkor ezt valószínűleg nem hátrafelé kell húzni, hanem előre. Így. Meg az? És ez ilyen. És ilyen lassan visszacsukódós. Még le is lehet venni róla védőt, mielőtt lemegy. Wow. Na most ezen még van két ilyen védőkupak, ami ezt így eltakarja. Azt majd még rátesszük. Mert most csak ugye beraktuk, hogy be tudja mozgatni magát oda, ahova kívánja. Na, de utolsó esély. Ezt muszáj vennem. Egy oldalról néz bele, mert akkor látszik, hogy ott közelben. Aha. Ott ugye az fogja meg a... Igen, tehát egy ilyen kis nyomógombbal lehet le és föl. Igen, rakosgatni. azért vettem most le, még ott van ilyen védőkupak, azt úgy rátesszük, hogy kultúráltan nézzünk ki a dolog. Fonosziásan becsomagolva. Így. Csini védőkupak. Védőkupak number one. Meg védőkupak number two. Csak ki kell csomagolni ebből a védőkupak védőfóliából. Úgy szépen a csavarokra rá. Egy pöckökre. Rögzítő pöcök. Akkor ugye Minden a helyén. és már nem jön vissza. Na és akkor elvileg... Nagyon jó, nagyon jó. Ez nem csapódik, kérem szépen, ez csukódik. Hát egy kis csatornateszt. Igen, hogy ha lehúzzuk a WC-t, úgymond, akkor... Csak én itt megyek a felső állásba.
Mehet? Aha. Egy bödör víz benne. Hoppá. Oké, hát a víz az leszaladt, amit meg le kellett. Most az a kérdés, hogy ez itt az oldaláról folyt végig. Hát itt folyik, csak reménykedtem benne, hogy ott legalulról nem folyik. Ugye ott, ahol a csatlakozásos részek vannak, hát ott nem látok vizet. Úgyhogy reméljük, hogy ez tényleg csak oldalról jött. És ha vége a dolga, akkor csukódik. Bye. És ha tetszett, akkor lájkoljátok, Ha esetleg komment van, akkor ott lehet kommentelni, megcsengő gombot nyomni. hogy el ne feledkezzetek a következő epizód Epizód megjelenéséről.